Sziasztok! Tisztelt! Hoztad el ezt? Ha lehet. Tőlem van. Kész? Nem, köszi, lemegyek a büfébe. Szevasz. Ma te vagy a 100. Ez mind ingyen van. De szerencsés. Szia. Na gyerekek, soroljuk fel Árpád vezér 5 fiát. Ki tudja? Tessék! Levente, Tarhos, Üllő, Jutas, Zolta. Köszönöm szépen. Nagyszerű volt. 10 perc múlva várlak az igazgató helyettesében. Középcsókon. Szerbusz, foglalj helyet. Hét lófő, ősmagyar képzőtábor. Holnap beadod a jelentkezési lapot. És mivel elmúltál már 18, akár erjesztett kancatejet is ihatsz. Kéred az uborkámat? Kéred a pusimat? Kéred a sütimet? Kérsz egy kancsó vizet? Most kéne kimenni a postára. Siess már! Még föl kell vinnünk a táskákat. Csak egy térképért jöttem. Köszi. Vagyok ebédes büfébe kellene lenni valami. Nem tudom, hogy van-e a front, Talán a lyukas óránk van és szeretnénk kimenni a postára. Hát ezt hogy gondoljátok? Tessék visszamenni az osztályterembe és készülni a következő órára. Szüleitek tudják, hogy ti jártok a postára? Persze. Hát akkor engedjük ki őket. A Jutot is kiengedtük. Ne légy már ilyen szőrös szívű. Na jó, menjetek, de siessetek vissza. Köszönjük szépen. De siessetek, a tanár úr nem szeret, hogyha elkéstek. Danke, setzt euch hin. Entschuldigung, lass mich mal. Später werden wir vielleicht sitzen, oder? Heute also das
Passив des Deutschen. Es gibt zwei Formen des Passivs des Deutschen. Einerseits das Handlungspassiv, also das Handlungspassiv und Tisztelt kollégák! Fegyelmi tárgyalást megnyitom. Mindig elkésett. Visszaért a bizalmammal. meine Güte, also das kann ich mir einfach nicht glauben. Also meine Schüler. Elvette az uborkámat. Megette a húsikámat. Megette a sütimet. Megitta a kávémat. Pisztolyt adott a kezembe. És ott hagyott a hárfa órán. Kedves szülő! Sajnálattal értesítem, hogy gyermeke rendkívül deviáns magatartása miatt nem alkalmas az iskola közösségébe való integrálódásra. Az iskola diákjainak és tanárainak védelme érdekében a Fegyelmi Bizottság döntést hozott arról, hogy gyermeke nem folytathatja tovább tanulmányait intézményünkben. Kérem gyermekét mielőbb távolítsa el a szemünk elől. Ébresztő! Kelj már föl! Idő van, gyorsan, gyorsan! Mi lesz már? Azt támadtam, kirúgtak az iskolából. Nincs neked akkora szerencséd. Kösz. Téged meg ott hagytalak a hárfa órán. Jellemző. Siessünk, mert megint elkésünk. Na elviszel, vagy hívjuk taxit? Menjetek gyalog. Szeretnéd mi? Gyere már! Siess már! Szálljatok be. És ne hagyj ott a hárfa órán.
Szia, Gazi! Szevasz. Ma te vagy a 100. Nem, Gazi. Judit a 100. Hát ez akkor is ingyen van. If you're breaking free and the morning's come.